Sziasztok, elérkeztünk a következő videómhoz, ami egy mit feltételeztek rólam videó lesz. Kiraktam Instára, hogy írjatok olyat, hogy mit hisztek, vagy mit feltételeztek rólam, és kérdéseket is írtatok. Szóval kezdjünk is bele. Ha érdekel, akkor tartsatok fel. Na szóval az első, amit kiválasztok, amúgy nem nézem a neveket, szóval, hogy ki írta, szóval ha valakit megbántok, az nem azért van, mert hogy megbántotta a másik. Na, az első... Ez miért nincs videó a csatornában? Csatornán sűrűbben? Azért, mert van videó ötletem, csak ezt nem tudom még megcsinálni, mert most természetben videózok, azért, mert nincs softboxom, és nem jó a fény a szobában. Ennyi. A második az, hogy elvileg mi lefeküdtünk. Jó, azt megnézem, hogy ki írta. Na mindegy, ezt aki írta, tudja, hogy ki írta szerintem, és én amúgy szűz vagyok. Szóval, ja. Szűz vagyok, eskü. Akkor a harmadik pedig... Fent vagy rossz lányokon. Miért lennék föl rossz lányokon? Amúgy eskü. Nem vagyok. Eskü. Az a nevem, hogy J. Heicegnő. Szóval a következő, transznemű vagy. Ha transznemű lennék, akkor nem így néznék ki. Nem lennék ilyen bad bitch. Következő. Kedvenc meki. Csirpebur. Mi a fasz? Na szóval, csapó 2. Csirpeburger menü barbecue szószal. Na szóval, következő. Féltékeny vagy mindenre, zárójelbe barátokra. Hát igazából ez igaz, mert én nagyon jóba tudok lenni az emberekkel, és hogyha másokkal is jobban vannak, és nagyon jobban vannak, és engem meg elkezdenek hanyagolni, akkor én nagyon meg tudok haragudni. Köszi a részvételt. Következő. Kibe vagy szerelmes? Hát nekem most nincs se crushom, se semmi, szóval off. Következő. Kukából szedtek össze. Hát igen, de ezt elmondta anyu? Azért nincs barátnőd, mert nem szeret senki. Hát engem sok mindenki szeret. De jó, ezt megvárjuk. Szóval engem sok mindenki szeret, de hát úgy is, ahogy nem barátilag, de én nem szeretek úgy senkit, szóval majd ráér. Következő. Azt állítom rólad, hogy szereted a Fannit. Milyen Fannit? Jó, ezt megnézem ki írta. Ja, hát ezt a Fanni írta. Igen, nagyon szeretlek, Fanni. Következő. Szereted a vöröt? Imádom. Hú, nagyon imádom. Szűz vagy? Igen, szűz vagyok. Következő. Ki a legfontosabb? Anyukám. Következő. Azt állítom, hogy jóba vagy a Vargával. Hát nem vagyunk jóba, de hogyha van valami, akkor van valami, de nem vagyunk jóba. Szerelmes vagy, ezért nincs videó TikTokon. Nem azért nincs videóm TikTokon, mert hogy szerelmes vagyok, vagy ilyesmi, hanem azért, mert
Nem, elfelejtettem ezt a tiktokozást. Szóval, hogy tök szar lett, és már nincs is annyi olyan trend, ilyesmi, tök szar amúgy. Sorry a hangokért itt a háttérbe, de természet. Következő. Én azt a pletykát hallottam, hogy nagyon szeret. Ezt ki írta? Faludi Viktória. Szeretlek, Viki. Na. Következő. Ez már volt. Következő. Van crushod, nincs. Hetero vagy, ez igaz. De amúgy semmi bajom a melegekkel, és tényleg nem ők tehetnek róla, hogy melegek, és ilyen. Szóval fogadjátok el őket, mert mindig lesznek melegek, mindig is voltak, és ez életrendje. Következő. Fent. Baszki, ez már volt. Az gáz. Ez is volt, baszki. Miért mindig ugyanezekre nyomok? Nem. Ez jó. Terhes tőled a nem tudom kire, ezt a Bogi írta. Azért írta ezt, mert hogy minden ilyen videóban az van, hogy terhes valakitől. Amúgy nem terhes tőlem senki, szűz vagyok. Na, komolytalan vagy. Hát, én amúgy tudok komolytalan is lenni, meg komoly is, de hogyha nem vagyok komoly, az nem így rendesen van, nem én vagyok, szóval én tudok komoly is lenni, meg nem komoly is. És mind a kettőben nagyon jó vagyok. Ja. Na szóval, ott tartottunk, hogy nem tudom, hol, mindegy, keresik újat, mondjuk. Abban, nem tudom, hogy volt-e. Szereted a barbecue-t? Imádom a barbecue-t. Köcsög vagy másokkal? Hát, ez igaz is, meg nem is, mert azokkal vagyok köcsög, akiket szeretek, vagy azokkal, akiket nem szeretek, de hogyha köcsög vagyok azokkal, akiket szeretek, az azért van, mert hogy éreztessem velük, hogy ki a Károly, nem, de az azért van, hogy nem tudom miért, de nem tudom elmagyarázni, de értitek, nem? Jó, következő. Csóró geci vagy. Hát nem tudsz semmit az anyagi hátrányról, szerintem. Mindegy. Szóval jársz a Bogival. Péter Bogira gondol szerintem. És nem járok senkivel. Azt hallottam, hogy nem mersz bepromózni az új videódban, a hang vagy. Hát igen, a hang vagyok, bocsi. Nincsenek barátai. Hát nekem nagyon sok barátom van, de kevés igaz barátom van. Adsz mások véleményére, ezt nem tudom, hogy érted. Szerintem úgy érted, hogy ha engem valaki megbánt, akkor hogy én azt felveszem magamra, de engem nem tud sok ember megbántani, mert én csak azoknak a véleményére adok, akiket szeretek, de még azoknak se nagyon, mert mindig az én fejem után megyek. Következő. Érzékeny vagy? Igen, én nagyon érzékeny vagyok. Mindig arra vagyok érzékeny, akiket nagyon szeretek, és őket veszítem el, vagy valami ilyesmi. Következő, megjött a másik, igen, most is megvan. Következő, szarkeverő vagy? Hát én nem vagyok szarkeverő. Meg őszinte vagyok mindenkivel, meg ilyen. Meg hogyha nekem elmondanak egy titkot, akkor nem mondom el úgy senkinek, csak akkor mondom el annak a személynek, ha tudok vele segíteni. Szóval érted? Megdugtál egy kecskét. Szűz vagyok. Még kecskéket se dugtam meg. Na, faszom. Terhes vagy? Igen, terhes vagyok.
most ez lesz az utolsó kérdés szerintem. Na szóval... Ez nem jó, mert nevesen írták, szóval legyen az, hogy... Szereted a gyroszos pizzát? Igaz? Igen, ez igaz. Nagyon szeretem a gyroszos pizzát. Na srácok, elérkeztünk a videó végéhez. Köszönöm, hogy megnéztétek a videót. Aki tetszett, akkor lájkoljátok, ha nem tetszett, akkor diszlájkoljátok. És írjatok valamit kommentbe, ha úgy van, és ja. Playboy shit, woke up rich, real bad bitch.